Most már elmentek a hőségek, ezért töveknél lévő úgymond fűtakarásokat kitisztítjuk, és csinálunk nekik egy kis tányért. Egy marék gaz, most már nincs rá szükség. Elvileg nem lesz már az a nagy hőség, 40 fok mostanában, következőekben majd. És akkor itt ezeket a hajtásokat letöredezzük. Úgy sincs rá szükség, meg szegény barackfának a valódi részeken legyenek hajtások. Így most már ez a terület locsolható újra, megint megyünk tovább. Lesznek majd olyan helyek, ahol oldalhajtások is lesznek a tőben, azokat metszőolóval kinyessük. Hát, most csak egy ilyen kis rövid videó.